hogy eljöttetek, ilyen kevésbé szép napom, és megnéztétek ezt a filmet, és annak még jobban örülünk, hogy itt maradtatok a film utáni beszélgetésem, mert ez egy olyan film volt, amit láttunk, amit előszeretettel szoktak félreérteni, és ezért hívtuk ide Pongrácz Mátét, a Roboraptor és a testnevelés blog berkeiből, hogy megpróbáljuk megvilágítani, hogy ez a film voltak éppen teljesen más volt, mint aminek látszik. De az a jó benne, hogy akár úgy nézitek, ahogy látszik, akár úgy nézitek, ahogy nem látszik, ez egy jó film. Működik mind a két oldalról, tehát hogyha rövidre akarom zárni a történetet, és valaki azért nézte meg ezt a filmet, mert ez egy olyan film, ahol büntetlenül lehet nácinak lenni, mert lehet azonosulni a karakterekkel, és megigazulva ment a, ki a film után a teremből, az is megkapta a magáét, mármint hogy pozitív értelemben, illetőleg aki úgy gondolja, hogy ez a film egy sokkal több, mint ami a mondani valója ennek a filmnek, és ez voltak éppen egy szatíra, az is megigazulva jön ki az egész történetből. Abszolút. Mert hogy ebben a filmben minden működik, de mégis semmi sem működik, mert hogy pofon van ütve minden. Szerintem a legtöbb néző ezzel a filmmel úgy van, hogyha főleg úgy van, mint én, ahogy ha fiatalon látja, hogy én láttam gimisként, hogy nézem ezt a filmet, és örülök neki, mert egy ilyen látványos, sci-fi akciófilm, olyan, mint az Aliens, ölik benne a bogarakat, tök jó, tapsolok neki. Eltelnek évek, mondjuk elolvasom a könyvet, kicsit utána olvasok, megnézem megint, és már megint látom, hogy hoppá! Ja, hogy ez erről szól! És akkor meg annak örülök. És akkor a nagy pofára esés jön. Ja, hogy említetted a könyvet. Igen, tehát, hogy induljunk ki a legelejéről. Aki esetleg, ki volt az az ember, aki először látta ezt a filmet? Tehát még soha korábban nem látta. Jó, vannak emberek. Köszönjük szépen. Reméljük nem volt túl borzasztó, hogy elsőre. Én már azt hiszem, hogy nagyjából 20-szor láttam ezt a filmet, szóval nekem ez így... tehát, hogy kicsit tisztába rakjuk a dolgokat. Volt egy Robert A. Heinlein nevű figura, aki megírta ennek a filmnek az alapjául szolgáló történetet ilyen kisregényben, 1959-ben, tehát nem egy mai darab ez a történet. Annak ellenére, hogy van a regény, és van a film, és a kettő között a hasonlóság, hát az mondjuk ilyen 80-20, 80-20. Hát ilyen cselekménypontokat átvesz cselekménypontokat átvesz. A regény, hogy bogarak vannak benne, háború karakterek, Buenos Aires elpusztul, igen. Utána lemennek a egyik bolygóra, ott meghalnak, lemennek a másik bolygóra, ott győznek, igen. Szóval, hogy kb. Ennyire igen. Hasonlít a... Próbáljuk egy kicsit tisztába rakni, tehát 1959-ben megjelent regény, aki írta a Robert A. Heinlein, azaz Asimovval, meg a... Arthur C. Clarke. Igennel együtt. Voltak éppen nagyon-nagyon sokat tett azért, hogy addig, tehát ne felejtsük el, a múlt század 50-es éveiben vagyunk, amikor a sci-fi az voltak éppen nem más, talán még vannak itt olyanok, látom, tapasztaltabb úri emberek és úrhölgyek, akik emlékezhetnek a Delfin könyvek sorozatra, tehát hogy a sci-fi az egyenlő a tinédzser fiúknak szánt ifjúsági irodalommal. Na most ezek az úri emberek, Asimov, Heinlein nagyon sokat tettek azért, hogy maga a műfaj az mondjuk úgy felnőtt legyen. Ez az egyik. A másik, maga a regény, és talán ez még a filmben is átjött, egy olyan fajta polgár étoszt próbál átadni, ami ma már kissé értelmezhetetlen, azért értelmezhetetlen, mert az antikvitás polgár étoszából indul ki. Az antikvitás, ugye Arisztotelész óta tudjuk, hogy abból indult ki, hogy a polgár, az ember, a zoon politikon társas lény. Tehát a polgárnak kutya kötelessége részt venni a közéletben. Ha nem vesz részt a közéletben, akkor ő egy megvetendő, elítélendő ember, szó szerint idióta.
ezt jelentette az eredeti megfogalmazás. Erre jön rá a rómaiaknak a polgár eszménye, ami azt mondja, hogy a polgár az nem csak az az ember, aki részt vesz a közéletben, de tudatában van a kötelességeinek, tehát abban, hogy neki közhivatalt kell vállalnia, a közhivatal egyenlő, el kell mennie a háborúba, ha ezt nem csinálja meg, akkor ő idióta lesz, akkor ő méltó lesz arra, hogy a társadalom megvesse. Ha ezt ő nem csinálja, akkor ő egy szarszemét, szaralak. Tehát nincs az a fajta romantikus felfogás, hogy a polgár az egyenlő magánember, és autonómiája van, és eldönti, hogy ő részt az a közéletben, vagy nem. Erre a fajta antik felfogásra megy vissza ez az egész regény, és egyébként ez talán még a filmben is átjön. Igaz, ilyen nagyon furcsa, hogy mondjam, a harmadik birodalom egyenruháit stilizáltan viselő embereknek a köntösében jelenik meg ez az egész történet, de nagyjából ezt szeretné bemutatni ez a film. Igen, volt egy Paul Verhoeven nevű rendező, aki európai volt, és nem értette, hogy mit akart mondani az író, és azt mondta, hogy ez egy nettó fasizmus, amit ez a regény szeretne mondani. Igen, szóval hogy a regény az gyakorlatilag az érvel egy ilyen militarista demokrácia mellett, igen, hogy nem diktatúrát akar, legyen demokrácia, igen, az emberek szavazzanak, de csak azok az emberek szavazzanak, akik ismerik a felelősségnek a fogalmát, és ő ebbe úgy fogalmazza meg, hogy katonának kell lenni, és akkor tudod értékelni a felelősséget, a szavazást, igen, és egy ilyen társadalmi rendet akar megvalósítani a hellenyt. Az író, de hogy emellett érvel, ezzel szemben Verhoeven, aki egy holland rendező, és ő végigélte gyerekként a második világháborút Hollandiában, hogy bombázták őket a németek, szóval hogy ő a mert nyilvánvalóan őket a németek, az legkevésbé fasiszta ember a világon, aki lehet, és ő arra használta ezt a regényt gyakorlatilag, hogy átvette az összes külsőségét, de hogy gyakorlatilag az ellenkezőjét kommunikálja annak, mint ami a regény. Szóval, hogy ő direkt van. egy ilyen náci propagandafilm szatírát, igen, csinált, amivel, amikor már ugye akkoriban már Amerikában élt, Amerikában forgatott, hogy reflektáljon arra is, hogy az amerikai hadsereg az mennyire károsan működik, és hűíti az embereket bizonyos szempontokból. És akkor megszületett ez a film, ami elmondása szerint csak azért született meg, így, ahogy ebben a formában látjuk, mert még mai szemmel is bizonyos szinten tök merész dolgok vannak benne, amiket nem hiszünk el, hogy egy hollywoodi film megcsinál. Például az, hogy bemutat ilyen Beverly Hills 90-20, nem tudom, kettő, Melrose Place. A sorozat címe, tiniket, akik tök szépek mindegyik, és aztán brutális módon meghalnak. Szóval, hogy a egész szatirikus felhang, meg minden, de hogy... A fürdő jelenetről nem beszélek. Igen. Az azért különleges, hogy az nem az, hogy amit azért nem lépnénk meg, mert hogy nem illik, hanem hogy annak ellenére, hogy mennyire úgymond fasiszta ennek az egésznek az alapja, maga a film sok szempontból sokkal liberálisabb, igen, mint a mai filmek, igen, mert hogy például tele van színesből. Szóval tök diverz a szereplőgárda. Hát az eredeti regény is, ugye a Johnny Rico, az eredetileg Juan Rico-nak hívják, és egy filipino a főszereplő, és a nő, akit szeretne ő, hogy szeressék, az a nem Carmen, hanem Carmen Sita, tehát, hogy szintén egy... Jó, nyilván ez egy hollywoodi film, Hollywoodban lehet, hogy ilyen latino főszereplők legyenek. Ma már el lehetne adni 20 X évvel ezelőtt még de hogy volna. Tényleg az, hogy van egy ilyen koedukált fürdő, ahol, igen, férfi és női katonák, de hogy megjegyzés, igen, nélkül itt tök természetesen, igen, együtt vannak, ez egy tök liberális része, minden más része a filmnek az így nettó rájátszik nagyon az, igen, ilyen fasiszta képi világra, propaganda, igen, filmekre, és gyakorlatilag azt akarja bemutatni, hogy az amerikai hadsereg hogy használja ki, hogy hűíti a fiatalokat, hogy gyere,
csatlakozz a hadseregbe, tök jó lesz neked. Igen. Erről szól a film első fele, hogy mindenki tök boldog, igen, vidám a barakokban, igen, és aztán elmennek a tök távoli bolygóra, ahol semmi keresni valójuk igazából, és brutálisan lemészárolják őket a picsába. Egyébként ennek a filmnek a legnagyobb erénye, hogy ez egy gátlástalan stílus kavalkád, amiért szeretni való. Indul egy ilyen abszolút tini romkomnak, utána ilyen militarista, ilyen háborús film lesz, megspékelve némi bosszú drámával, meg szerelmi háromszöggel, meg sokszöggel, aztán nem tudod, hogy végül is hol jársz, és gátlástalanul fölhasználja az összes létező klisét, ami csak van, az összes létező képi megoldást, igen, amit Leni Riefenstahl fölhasznált már a Akarat diadalában, és még egy csomó más rendezőtől nyúl le, tehát például amikor a rovarok megtámadják az erődöt, az a Zulu című filmből van egy az egyben lekoppintva, még ahol ott a bogarak fekszenek egymáson, még az is megvan az eredeti filmben, igazott néger Zulu harcosok feküdtek egymás hegyén hátán. Hát is bogarak. Bunch of savages. Amit akartam mondani, amiben belekezdtem, hogy Verhoeven aztán nyilatkozott, hogy azért készült el ez a film így, ahogy, mert éppen akkor, amikor forgatták a stúdióban, ilyen totális fejetlenség volt, szóval, hogy egyik héten kineveztek valakit főnöknek, azt a másik héten eltávolították, és egyszerűen ez a film így átment a sorok között, és amikor már valaki észrevette, hogy mit akar csinálni ez az ember, addigra akkor, már őnek is volt 100 millió dollárja, amikor megcsinálta ezt Késő volt, akkor már le volt forgatva, és nyilván annó ez meg is bukott, mert tényleg egy csomó ember... Amerikában megbukott, Európában nyereséges volt. Mert csomó ember vagy illetőleg még a VHS korszak legvégén járunk, tehát a VHS és a kezdődő DVD korszak, meg a merchandising az behozta. De hogy vagy úgy nézték ezt az emberek, szerintem, hogy ez egy ilyen ostoba, buta blockbuster, igen, hogy öljük az embereket, vagy úgy nézték, hogy Jesszunk, Pepi, hát ez egy fasiszta propaganda film, pedig Verhoeven elmondása szerint is a szatírát ő nem titkolta el, nem. Ő már a forgatókönyvbe beleírta, és... Igen. Egyébként nem tudom, volt-e olyan, mert hogy mondták, hogy vannak, akik már többször látták ezt a filmet, tehát nem először, hogy szinkronosan kilátta ezt a filmet, nem tudom. Mert a magyar szinkron az valami zseniális. Mert elkövette azt a magyar szinkron, hogy főleg itt a filmhíradó bevágásoknál tényleg visszahozták az 50-es, 60-as éveknek a filmhíradó stílusát, hangtónusát, hanghordozását, aki meghallgatja, öröm hallgatni a rövid ákat, tehát hogy ez a aszteroida. Tehát nem aszteroida. Tehát hogy egyszerűen gyönyörű, a 50-es években beszéltek így, mármint filmhíradókban, hát valami gyönyörű, hogy megértette legalább a szinkron rendező, hogy miről szól ez a film, és Európában ez egy nagy siker volt. Európában elő volt kultusza, státusza ennek a filmnek, mint Amerikában, azt azért hozzá kell tenni. Egyébként nyilvánvalóan ez egy úgy háború ellenes film, hogy ízig vérig azonosít téged a militarizmussal. Igen, mert... Az benne a truvány. Hogy tényleg átveszi gyakorlatilag a fasiszta propagandáknak az alapjait, és az van, hogy itt vagyunk mi, a délceg, Ária, harcosok, tökéletes. Mi. És ott vannak a mások, az undorító, féregszerű bogarak, és tulajdonképpen az, hogy a filmből nem derül ki, nem a falon túlról jönnek, csak a másik bolygóra, a trend a túlról. A bogarak támadtak, mert hogy egy fél mondat erejéig felvetik, hogy vannak, akik azt mondják, hogy mi hatoltunk be a bogarak területére, és hogy ők csak megöltek minket, de hogy ez a egészben simán benne van, hogy ez egy
úgymond egy ilyen összeesküvés, hogy... Igen, de nem, mert itt jön az a Verhoevennek a kritikája Amerikával, mert ugye Amerikának benne van ez a kiválasztottság és küldetés tudata már a alapító atyák óta, ez a Manifest Destiny, hogy igen, nekünk igenis küldetésünk van a világban, az a küldetésünk, hogy civilizáljuk ezt a világot, és akinek ez nem tetszik, azt jól oda megyünk, és szükség van egy kis demokráciára. Igen, hát ez igen, ugyanaz, mint Vietnám, vagy bármelyik, majdnem bármelyik, vagy szinte igen, bármelyik, vagy gondolom az összes bármelyik közel-keleti igen, háború, hogy, igen, hogy valahogy az amerikaiak kitalálják, hogy nekük joguk van oda menni, nekik oda kell mert menni. Mert terjeszteniük kell a demokráciák, ez a Manifest Destiny, a küldetés tudat, ez benne van. És aztán nyilván oda mennek, és kurvára felsülnek, mert hogy ez a felsőbbrendűség tudat, alábecsülik az ellenséget. De vannak hajóink, vannak katonáink, igen, és teszünk a dolgunkat. Szeretne többet tudni? Átadjuk a kérdéseket az azonnali sértések órájának, szóval aki szeretne kérdezni, attól szívesen hallgatjuk a kérdéseket szerintem. Tessék. Én szerintem, itt én vagyok a legidősebb, és a filmet először láttam. És ilyen filmeket én általában nem is nagyon nézek meg. Nekem a nácizmus, fasizmus, az eszembe sem jutott. És meg vagyok döbbenve arról, hogy nektek mindenről ez egy militarista film, hát ezt elmondhatják Dél- vagy Észak-Koreáról, elmondhatják az amerikai háborúkról, a törökökről. Szóval, hogy jön be mindig a nácizmus? Miért? Ezt nem értem, minden ez jön most be. Hát, nem, csak... Ebben a filmben, ahogy a rendező megálmodta, igen. Mert hogyha megnézzük az egyenruhákat, voltak éppen az egész mobil erők így van magyarra igen, lefordítva, az egész mobil erők egyenruházatát, hát az a Wehrmacht per az SS-nek a koppintása ilyen kicsit modernizált figurában. Tehát, hogy a párhuzam adja magát. Konkrétan a náci Németországnak a propaganda filmjeiből. Igen, a másik meg, hogy a Leni Riefenstahnnak a filmjeiből vannak képek egy az egyben átemelve. Tehát megoldások szempontjából. Csak ezért. Leginkább. De persze, nyilván az ilyen militarista kultúra, sosem, az nem csak ebbe a filmben sosem mondták azt, hogy lép be a pártba, hogy legyél valaki. Ez ebbe a filmben nem volt benne. Tehát, hogy mondjuk egy másik diktatórikus rendszerrel keressünk párhuzamot, ez ebbe a filmben nem volt benne. Az se volt benne, hogy csak egy bizonyos Istent lehet imádni. Hogy mondjuk újkori fundamentalistákat idézzünk. Itt egy bizonyos dolog volt, ha polgár akarsz lenni, akkor be kell lépned a hadseregbe, ha benne vagy a hadseregbe, akkor el kell menned harcolni, azért harcolsz, mert te magasabb rendű vagy. Hát, és nyilván, a bogár fél tőled a legvégén. Még jobb, nem is tényleg a nácizmus, hanem a fasizmus, mint igen, kifejezés, mert nyilván a fasizmus, ami egy olyan eszmerendszer, ami az erőre vonatkozik, arra, hogy a fizikailag fit legyen az egyén, hogy az egyén igen, a közösséget tartsa az ja, igen, egyén felett. És a tökéletes test. És a tökéletes igen, test, hogy igen, a hadsereg, ami a... És bocsánat, nem csak hogy tökéletes, szolgál. A tökéletesen ellenőrzött test, mert a tökéletesen ellenőrzött test az a hadseregben valósul igen, meg. Tehát, hogy ebből a szempontból. Jó. Nekem ez is egy megjegyzés, hogy nem, hát a bogár ember relációban megjelenik a fajelmélet is, nem? Tehát, igen. Igen, mert a bogár fél tőlünk és alsóbbrendű. És nem tud gondolkodni. Hát mert eleve és... abból indulunk ki, igen, hogy ő nem tud gondolkodni. Hát mert hogy van ez a bejátszás, amikor két ugye, tudós a tudósok beszélgetnek, és akkor van a női tudós, aki próbál ilyen érvelni, és akkor az én férfi tudós, hát de mi az, hogy a bogár tud gondolkodni? Hát hogy tudna már gondolkodni, mert egy bogár? Tehát, hogy... Tehát a bogár az alsóbrendű, az abszolút übermencs, nem tud gondolkodni, nem tudja magát megadni, az csak jön és támad. Igen. Tippünk, célozzon a főgyökre. Akkor vége van.
De a lábakat célozza. Szeretne többet tudni? Gyönyörűek ezek a bevágások, megmondom őszintén. De ebből is látszik, hogy ez tényleg, hogy mennyire finoman kezelte ezt Verhoeven, hogy tényleg, hogy nem rágta a szádba, nem tolta túl, és épp ezért van az, hogy elkészült a filmnek két folytatása, meg egy animációs film folytatása. Sőt, mi több anime változat is van belőle. Ja, igen, szóval hogy van egy animációs sorozat, de az nagyjából akkor készült, amikor a film, annak az a különlegessége, hogy az sokkal inkább a könyvre hajaz, szóval hogy az tényleg a könyvet próbálja megfilmesíteni, de ami ehhez a filmhez készült második, meg harmadik rész, azok tényleg nem igaz, már Paul Verhoeven nélkül, már nem igazán tudták ezt a szatíra részt értelmezni. Akinek rengeteg ráidő ideje van, az esetleg belenézhet, de szóval itt ténylegesen az van, hogy voltak ezek a akkor nagyon szépen kinéző fiatalok, hát ma már nem annyira fiatalok, akik szépen néztek ki, de úgy nagyon színészi képességeik nem voltak, tehát most a Kasper van Diennek nem volt nagy színészi karrierje, igen. Hogy ez... Most a Dennis Richardnak sem volt nagy színészi karrierje, tehát így a Elmen kegyetlen játékok, meg egyszer volt James Bond lány, igen. Azon kívül én nem tudok más filmjét mondani. Tudós! James Bond atomtudós. Szőke atomtudós volt, igen. James Bond, de ilyen crop topban. Igen. Ez zseniális volt. Aztán azon kívül semmi. Egyébként megmondom őszintén, nekem a filmben a vörös hajú lánya sokkal jobban tetszett, de ez a privát ez a te személyes ízlése. Ez a másik, hogy az egész film ez a hadsereg annyira az elején annyira könnyedre van véve, hogy a főszereplős csávó csatlakozik a hadseregbe a barátnője miatt. A másik csaj csatlakozik a szerelme miatt. A hadsereghez, mert hogy elszereti tőle. Igen, és hogy ez mennyire egy ilyen súlytalan dolog, amit így kb. Az ilyen amerikai ilyen toborzó irodák, hogy kimennek egyetemekre, meg nem tudom hova, és akkor, hogy csatlakozz a hadsereg, ez tök jó lesz neked. És... Egyébként ez a film, én azért is szeretem, mert egy tipikusan anti-her film, hogyha megnézzük, mert a szülők nem vaskalaposak, hanem pacifisták, meg így mindent megértők, meg liberálisak. El akarjuk, és meg is halnak. Meghalnak, mert hogy pacifisták, hogy fiam, inkább elküldünk téged luxus nyaralásra, meg majd a cégbe is, mert az eredeti regényben az, hogy majd a cégbe is valami posztra el akarunk téged küldeni, valami luxus övezetbe. És ehhez képest ugye hogyan tud lázadni a gyerek, ha liberális szülei vannak, hát úgy, hogy én akkor is rendpárti vagyok. Lázadók a szüleim? Elmegyek Kylo Rennek? Nyilvánvaló. Tehát, hogy... De tényleg ez is, hogy még csak nem is tudatosan lázad, csak meg akarja dugni a Dennis Richardsot, szóval ennyi a motivációja, hogy elmenjen katonának. Így van, de legalább ez így ösztönösen elmegyünk Kylo Rennek, mert az legalább menő. Ha a szülők lázadók, akkor én már csak azért is rendpárti vagyok, nyilvánvalóan. Na jól van. Egyéb kérdés, hozzászólás? Csak már előre szaladt az idő, és egy 10 perc múlva rán fogják itt a lámpát. Te, hölgye ki az elsőség. Nem láttam még a filmet, hát nem tudok nyilatkozni. Hát annyiban hasonló, hogy a Jojo News is arról szól, nem tudom, csak, hogy nem, lesz felvétel, nem tudom, hogy hallatszik-e a kérdés a felvétel, de az volt a felvétel, hogy az aktualitások tekintetében mennyire hasonlít a Jojo News című filmhez. Hát annyiban a Jojo News az egészében arról szól, hogy a fasiszta propaganda az hogyan mossa ki az embereknek a agyát, hogyan fertőzi meg még a legártatlanabb gyermeket is azzal, hogy fasiszta legyen, és valahol tényleg ez ebben a filmben is benne van, mert nyilván a fasizmusnak vannak ilyen nagyon vonzó, ilyen nagyon menő tulajdonság, hogy kapsz nagyon szép egyenruhát, hogy
hogy erőt kapsz, hogy akkor te tartozol egy közösséghez, és akkor te a közösséggel együtt erős vagy, és akkor van egy egyértelmű ellenségkép, aki nagyon rondad, nagyon alantas, el kell pusztítanod, és hogyha te elpusztítod, te akkor azzal a jó ügyet szolgálod, és ez nyilvánvalóan mind a kettő filmben benne van. Én még nem láttam azt a filmet, de hogyha a fasiszta gondolkodásnak a módszertanát szeretnénk úgy Isten igazából megtudni, hogy az hogyan működik, anélkül, hogy történelmivé tennénk ezt a témát, és csúnya nácik, szegény zsidók, stb., tehát ez a szokásos klisséket felhasználnánk, Akif Pirincsinek a Bársony talpon oson a halál, csak macskák szerepelnek a történetben, nagyon gyönyörűen el van magyarázva, hogy mi a fasizmus, Gattaka című sci-fi, nagyon szépen el van magyarázva, hogy mi a genetikailag kitenyésztett fasizmus, vagy árja náciság, és talán a harmadik film, ami nem a legjobb példa, mert háborús film és történelmi film, de Halál 50 órája, zsidók nélkül el van magyarázva, hogy a Hessler ezredes, amellett, hogy egy kurva jó katona, mert tudja, hogy mit kell csinálni, mégiscsak egy szar szemét szaralak, aki ellen a legjobb imádattal fölnéz rá a Konrád, és mégis föllázad ellene, mert ő szereti a háborút, és a háború a mindene. A háború rossz, nem érti meg? Haza akarok menni. Nekünk itt van a hazánk, Konrád. Ez itt, és a fiaid is katonák lesznek. Nem, a fiaim emberek lesznek. Magát pedig itt hagyom. Tehát, hogy annál jobban nem lehet elmagyarázni az egész történetet. Tessék, ott volt egy kérdés. Nem kérdés, csak inkább... Hozzászólás, igen. Tehát ez a gyönyörű párhuzam állítható az amerikai 911 és abból kifolyó történésekkel. Tehát, hogyha nézzük egy eltérített aszteroidot. Ja, hát... Igen. Hát, profetikus ebből a szempontból. Hát, igen, de annyira nem profetikus, mert nyilván a 90-es években nyilván voltak már közel-keleti konfliktusok, meg vietnámi háború volt előtte, és hogy a Verhoeven is pont erre épített, hogyha a külpolitikáját nézzük, szóval gyakorlatilag igen, ebbe az ilyen amerikai külpolitika azért ilyen nagyon... Nagyon jól be van mutatva, hogy a hegemon amerikai külpolitika az hogy áll hozzá a világhoz, teszem a dolgomat, oda kell mennünk, szükség van egy kis demokráciára. A Neptunusz egyik holdján gyémánt hullik az égből, Neptunusz holdjára szükség van demokráciára, nyilvánvaló, hát ez egyértelmű. Csak annyit szeretnék kérdezni, hogy a Verhoeven filmjét, az hogy lehet akkor párhuzamban állítani szerintetek, tehát az Emlék más, meg a Robotzsaru. Hát a Robotzsaru az a régen rendszernek a kritikája. Igen, szóval a Verhoevennek nyilván vannak a holland filmjei. De hogy egy holland rendező. Igen, és utána volt, amikor átment Hollywoodba egy ilyen baromi erős sci-fi triásza, ami a Emlékmás. Emlékmás. Nem tudom, melyik volt előbb a Emlék... Nem, Emlékmás a Robotzsaru volt előbb, ami egy ilyen... Robotzsaru, Emlékmás, Csillagközi invázió. A Robotzsaruba volt egy... nyilván a régen rendszer kritikája, meg egy nagyon... szórakoztató, vagy nagyon erős média szatíra. Jó, és fölveti azt a legfontosabb kérdést, hogyha nincsenek idegenek, akkor a gép és az ember. Igen, amúgy ezt a... Amit a Ghost in the Shell is föl fog vetni egy pár évvel rá, hogy hol ér véget az ember, hol kezdődik a gép, és mi van utánuk. De a média szatíra részt, ami a Robotzsaruban is benne van, az ebbe is belehozza ilyenekkel, hogy élő kivégzésben közvetítjük majd, szóval hogy van egy pont, amikor már ugye a... Jaj, a kedvencem ebben a filmben ez a elfogtak egy gyilkost, már el is ítélték, egy óra múlva kivégezzük, minden csatornán élőben szeretne többet tudni, hát a legjobb. Viszont az Emlék már szerintem az a... Ez a regényben is benne van, tehát hogy... Legvérkommunistább filmje, szóval nyilván mindegyikben elítéli az ilyen... amerikai jobb oldalt, mind a Robotzsaruban, mind a Csillagközi invázióban, de az Emlékmásban az a film, az arról szól, hogy a főszereplőről, most el fogom spoilerezni az Emlékmás című 1990-es filmet, szóval, hogy aki nem látta... Schwarzenegger, igen. Az ne figyeljen, de hogy az arról szól, hogy a főszereplő egy titkos ügynök, aki beépít magának egy
egy ilyen alternatív személyiséget. Személyiséget, azért beépüljön a Mars telepesei között élő lázadókba, igen. És a film végén ez az übermensch Schwarzenegger, a kormány ügynöke úgy dönt, hogy nem a kormány mellé áll, hanem a Mars munkás lázadói mellé, és felszabadítja a Mars elnyomott gyarmati sorban három csöcsű munkás mutáns lázadói, szóval felszabadítja a vörös bolygót. Igen. És szóval ez annyira számomra kicsit hihetetlen, hogy a régen korszaknak, vagy annak a vége felé egy ennyire vérkommunista szubtextustal ellátott amerikai sci-fi akciófilmet meg tudtak csinálni, hogy az valami csodálatos. Miért? Hát a régen korszak legnagyobb filmje az a Vörös hajnal. Hát de az épp az ellenkező is szól. Jó, de a republikánus propaganda filmet pont a kampányra hozták ki 84-ben, de ha megnézed, az összes létező beállítás szovjet filmből van lemásolva. Mert jól néz ki. Hát. Jól néz ki. Eisenstein tudott filmet csinálni, ez jól nézett ki. Hát. De az gyönyörű. Az gyönyörű. Az elemi ösztön, akkor az hogy passzol? Bevallom, az elemi ösztön még nem láttam. Az elemi ösztön, az, hogy mondjam, a Verhoeven az rájött, hogy Hollywoodban a érvényesülés és a siker fokmérője, hogyha bejön-e a film, hát akkor találjunk egy olyan filmet, ami biztos be fog jönni, van benne elég csöcs, meg elég, akkor biztos be fog jönni a történet. Bejött a számításra. Jó, volt ebből a receptről egy nagy bukásra is, a Showgirls, bár szerintem az egyik leg amerikai és showbiznisz kritikus a film, amit valaha csináltak, lehúzta a kritika, szerintem egyik legjobb filmje. Mind a mai napig meg lehetne nézni. Nem azért, mert egyébként a filmben benne van a kiskamaszálma, hanem ténylegesen a showbizniszről az összes létező leplet lehántja. Hogy működik, miért működik úgy, miről van szó, tárgyasítás, az elidegenítés, tehát hogy az még marxistábbnak is föl lehet fogni ebből a szempontból. És gender, és nem PC, az a baj, nem PC. Verhoeven filmjei nem PC-k, mai fogalmunkkal élve. No. Hát nem. De ez nem baj. PC-nek amúgy is leáldozott, megmondta az aktuális amerikai elnök. No jó, egyéb kérdés, hozzászólás, észrevétel, tessék. Második, harmadik részt kirendezte, és mi a baj velük? Hát a második, harmadik bevallom, nem tudom, hogy kirendezte, meg bevallom, nem is láttam őket, de a alapvető baj velük, hogy nem értették a Verhoevennek a filmét. Nem értették, hogy Verhoeven azért csinálja meg ezt a könyvet, hogy szatírával éljen, hogy társadalomkritikával éljen, hogy bemutassa a hadsereghez fűződő, no, nagyon problémás viszonyunkat, no, és ahogy tekintünk a hadseregre, hanem ehelyett csináltak ilyen B, nyilván ennek a film költségvetésének a töredékéből, ilyen B és C kategóriás akciófilmeket, ahol tényleg arról szólt az egész, hogy a gagyi rovarokat ölik, és ez kurva jól néz ki még mai szemmel is, azért, igen, mert az akkori összes megoldás technikát, maketteket, CGI-t, mindent összedolgoztak, hogy kinézzen valahogy. Aztán már a folytatásokra erre nem is volt például pénz, de hogy azok egyszerűen nem értették ezt a filmet, és kijölték a társadalmi. Először is vissza kell kanyarodni az ősforráshoz. Az ősforrás egy 1959-es sci-fi, a military science fictionnek az egyik alap dokumentuma, tehát a Henleynek a regénye, ami egyébként mind a mai napig kötelező tananyag a West Pointon.
Tehát, hogy van egy irodalmi alapanyag, amiből lehet dolgozni. Ja, ez nincs meg. Ez az egyetlen olyan science fiction regény, amit amerikai katonai akadémiákon igen. kötelezőnek feladnak igen, olvasni. West Pointon kötelező tananyag. Belegondolok, kicsit ilyen agymosásnak érzek. Egyébként, hogy mondjam, tehát aki olvasta a regényt, az pontosan tudja, hogy a regény eleje, meg így a vége, az így a tényleges sci-fi, a közepe az arról szól, hogy hogyan kell hadsereget szervezni, meg hogyan kell hadsereget működtetni, meg mi a polgárnak a antik értelemben véve polgárnak a felfogása, és annak az átültetése a modern gyakorlatba. Ja, most vegyük egy pillanatra Heinleint a védelmünkben, mert hogy most abszolút. Mondtuk már, hogy mennyire fasiszta, de hogyha ez a regény arról szól, hogy hogyan kell hadsereget szervezni, akkor van a Hold börtönében című regény, ami szintén egy baromi komplex sci-fi regény, ami arról szól, hogy a hogyan a kell kommunista társadalmat létrehozni. Nem is erről, hanem hogy a Holdat azt gyarmatosítottuk, de hogy ott ilyen rabokat száműzünk, és a rabok élnek, és nyilván kurva szar körülmények között élnek, és a Hold börtönében című regény arról szól, hogy hogyan vigyél végre egy munkás forradalmat, igen. és lázadjál fel a kapitalista elnyomók ellen. Mert a börtön töltelékek, akik kivannak száműzve a Holdra, azok vagy a földeken dolgoznak, és például méhészkednek, meg ugye a főhős az ott méhészkedik, tehát ilyen agrárproletár életet élnek, vagy ténylegesen le kell menni a bányába, és akkor mindenféle fémeket dolgoznak föl. Tehát ténylegesen van egy regénye a Hold börtönében, ami arról szól, hogy hogyan kell kommunista forradalmat csinálni, és van egy másik regénye, az Angyali üdvözlet, ami pedig a hippi bibliája volt a 70-es években, és Heinlein egyszerűen már letiltotta a telefonszámát, meg a címét is a telefonkönyvből, mert minden héten meglátogatta őt valami hosszúhajú, ilyen papucsos házaspárszerűség, akik ilyen virágokat adtak neki, és ő, aki egyébként ilyen militarista volt, tehát hogy a... Ja igen, Heinlein. Heinlein saját magát racionális anarchistának tartotta, ezt ő többször lenyilatkozta, legyen világkormány, de ne legyenek törvények. Tehát, hogy értjük ugye a logikát. Legyen világkormány, de ne legyenek törvények. És akkor minden jó lesz. Minden jó lesz. Majd a bírói joggyakorlat majd eldönti. Na tessék, ha még szeretnék kérdezni. Ha nem szeretnének kérdezni, akkor a idő előre haladtával úgy gondolom, hogy megköszönném a... Tessék! Lenne egy kérdésem. Egy! Szuper technika van egyébként, én nekem nagyon tetszik a film abban a szempontból, hogy eltett x év, tényleg ilyen, és ott... 23 év, igen. Köszönöm a pontosítást, de hogy így a manapság az kicsit sem sokkal zolállabbak, mint amit ez a filmtól így... Tényleg most lehet, hogy én vagyok kicsit elfogult, de szerintem kurva meg már csinálva az űrhajós eretek, mindannyi kasza, de az meg még mindig izével Glock 12 vagy azok ugye milyen puskával dövöldözünk érte a gépfegyverre, ami szórja a golyókat ilyen kibaszott rovarok ellen. Tehát, hogy ez így, hol van itt a fejlődés? Majdnem Zolanak volt a fegyver, amivel csak gyakorlatoztak a srácok egymás ellen. De azzal a késnek a nagyon fontos szerepe van, ez már be van bizonyítva a kiképzésben. A kiképzés során bizonyították, hogy a késnek az atomkorszakban rendkívül fontos én szerepe van. Én értem, hogy miről beszélsz, tehát hogy a hagyományos fegyverek, hagyományos tűzfegyverekkel harcolnak voltak éppen. Az, hogy a kábítólövedék, inkább azt vettem olyan lóroknak komolyan. Vagy lángszóróval. Ez nem hat az ő idegrendszerükre, de nyilván ilyen sci-fi filmben így van, hát édesapám kedvenc példája, amin így kiborul, hogy a Csillagok háborújában van az a nyomorult droid, a R2D2, aki már a előzmény trilógiában is, szóval hogy a legrégebbi, kronológiai, a legrégebbi filmekben űrhajókkal kompatibilis, és még a kronológiailag a legkésőbb filmekben is használják, amikor eltelik 60 év, és hogy ki az, aki például itt 60 éves okostelefont használ. Igen. Igen. Egyébként, ha már a Star Wars szóba került, a
film tartogat ilyen meglepetéseket, aki esetleg végig kockázná. A Klendatú elleni invázióban a Ezer éves solyom is részt vett. Tehát meg lehet nézni, hogy ott van valóban. Belerakatta a Verhoeven, amikor pedig megkorbácsolják a főst, akkor azt az ostort használják, ami a Indiana Jonesnak volt a... Igen. Tehát, hogy ennyire szatíra az egész történet, kérem tisztelettel. Acéllövedék, igen, az Uluról nem beszélve, Lenny Riefenstahlról nem beszélve, tehát hogy rengeteg utalás benne van, amiről csak így. De egyébként a kiképző őrmester jó arc, megmondjuk őszintén. Szerepel a regénybe is. Na jó. Egyéb kérdés, hozzászólás, észrevétel, óhaj-sóhaj, bánat. Ha nincs, akkor nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek, megnéztétek a filmet, itt maradtatok a beszélgetésre, végighallgattatok bennünket, és 2 hét múlva mindenkit nagyon-nagyon nagy szeretettel várunk ugyanide vissza, ahol a Magyar Szárnyas Fejvadász lehet megtekinteni, Monori Mész András Meteó című filmje. Igen, a Meteót, és a rendező úr is. És a rendező úr lesz a vendégünk személyesen, tehát meg lehet tőle kérdezni, hogy az a jelenet az miért úgy volt, igen, vagy van. Köszönjük szépen! Köszönjük! Remélem, hallhatók vagyunk. Tessék? Remélem.